Sok százezer éven keresztül az ősközösségek legmisztikusabb csodája a tűz volt. Liptai Dávid vagyok, experimentális séf. Mindig is jobban érdekeltek a szabad tűzön készült ételek, mert ez az ember és a tűz ősi kapcsolatát elevenítik fel. Nem recepteket akarunk átadni, hanem tűz körüli élményeket. Kelemen Áron barátom a Fúziós Konyha úttörője és bajai lokálpatrióta, akivel a Gemenci Dunaparton rakunk egy hatalmas tüzet, és megmutatja nekünk, hogy hogyan készül egy igazi bajai halászlé. Nekem a halászlé úgy van meg a fejemben, hogy ez egy ilyen nagyon bonyolult dolog, ami így évben egyszer így megtörténik velünk. Csönd van itt a természet lágyölén, összegyűjtjük a fát és mi megfőzzük a saját halunkat, szerintem ez az igazi bajai halászlé feeling. Nagyon kíváncsi vagyok, nyomjuk amúgy. Jó. Jó kis kaland lesz. Nagyon megfogott most itt ez a dunai élet, amúgy csodálom, hogy az emberek nem élnek jobban közel a vízhez. Nekem teljesen más flash a budapesti, meg a bajai Duna. Mindenkinek van egy kép a fejében a Dunáról, de így, hogy én itt nőttem föl, ugyanezt az életérzést kaptam meg a szüleimtől, barátaimtól, hogy lejártunk evezni, teljesen természetes volt, hogy két edzés között leástuk az evezőket, kifeszítettük a gurtnit, nyomtuk a röplabdát, közben összehordtuk az uszadékfát, főztük a halászlevet, ez ilyen teljesen természetes volt, és így visszagondolok a mostani, nem tudom, városi életből, és így rohadtul hiányzik. Régen a halászok elindultak horgászni, akkor a tavészjába vetettek vöröshagymát, száraz tésztát, amit ugye otthon gyúrtak, meg az őrölt piros paprikát. És akkor eltűntek 2-3 napra, és egy biztos, hogy ezek megvoltak, meg a dunai hal. És kellett hozzá egy bogrács, egy kis fa, iszonyatosan nagy tűz, ami elűzte a szúnyogokat. Azért most kimegyünk, és nagyon jó úszadékfákat fogunk tudni Jó, a szekerccel, meg a macsétával remélem tudunk valamit lőni. Full melózik a balta. Az a lényeg, hogy el kell hagyni kicsit az árteret, ha már mondjuk egy hete levonult a víz, és iszonyatosan fasz a úszadékfákat lehet szerezni. Aha, nézd meg, ez milyen száraz? Ez gyakorlatilag azonnal törik. Nézd ezt, Áron! Ez mehet, nem? Aha, simán. Akkor várjál, még ezt is feldolgozom. Jó, annyit csinálunk, hogy szépen beírdaljuk a halat. Én nagyjából olyan 1 centinként szoktam, de amikor írdad, akkor szépen érzed is, hogy átvágod a kis keresztszárkákat. Ja. Hallod? Igen. Jó, tök jó. És akkor azt mondjuk, hogy itt a farkát külön. Aha. És úgy szoktuk csinálni, hogy a feje meg a farka megy alulra. Aha. De úgy azt most előbb feltesszük, vagy mindent egybe? Mindent egybe. Többfajta főzési módszer van, de mi a klasszikus fogjuk csinálni, amikor minden egybe belemegy. Nagyjából ilyen 2,5 ujjnyira szoktam vágni, és akkor ezzel a metódussal nem is föl szét. Jó, most akkor menjen a hagymára egy kicsi, jó? Az összes ilyen hulladékot, mint a hagymának a héja, azt mind el tudjuk égetni. Simplicity. Iszonyatosan egyszerű. Igazából én még így sosem mertem neki kezdeni annak, hogy csináljunk egy fasz a halászlét bográcsban. Figyelj, beletesszük a halat, beletesszük a hagymát, pontosan kimért vizet, és megy fel az egész. Jó. Jó, előtte jól le van sózva a hal, az tök fontos. Aha. És megy föl a tűzre, hoz egy kis sót, és utána majd, amikor elkezd lobogni, beletesszük a piros paprikát. Jó. De az előkészítés ennyi.
tényleg ez volt, én azt gondolom, hogy ez az egyik legmisztikusabb dolog, amit az emberek évszázadokig, vagy évezredekig, vagy 10 000 évekig nem értettek, és mégis használtak. Igen. Biztos lesz benne, hogy nem értették, hogy mivel van dolguk, de mégis elkezdtek rajta sütni, főzni, mindent csinálni. Kész a tűz, és eltűntek a szúnyogok. Nagyon állat. Ez jó a hőfok? Aha, hibátlan lesz kezdésnek. Hova? Picit lejjebb még. Aha. Még egy picit. Jó. Ez a klasszikus bajai halászfőző bogrács. Van, aki lent délvidéken, például ebbe a kicsit többös gulyás bográcsba csinálják. Itt Baján mindenki ilyenbe főzi. Ez a lényeg, hogy végül is láng végig körbe nyalja, tehát érted, viszonylag egyenletesen kapja a hőt. Ez a durva. Ez sem múlik gyakorlatilag semmi, mint tűzmenedzsmenten az egész. És utána, ahogy én szoktam mondani a pizzánál, ez olyan, mint hogy csak teniszeznél. Én azt gondolom amúgy, hogy bajai halászlé pontosan így ebben az aspektusban egybevág a nápolyi pizzával. Amúgy abszolút. Egy halál idézőjelesen buta, egyszerű ételről beszélsz, amit mennyire egyszerű, mi meg tudjuk, hogy mennyi apróságon múlik azért még. Te azért eléggé kísérletező vagy, de a halászléval... Hát igen, nekem ugye egyetlen egy olyan étel van az életemben, ami nem tűr fúziót, meg újragondolást, meg új konyhatechnológiát, ez a bajai halászlé. Ezt így tanultam főzni a nagyapámtól, csak fán főzök halászlevet, csak ezzel a technikával, és ez végigkísért az életemet. Én azért így eléggé otthon vagyok így a dolgokban, és tök őszintén ez nekem most egy abszolút megvilágosodás. Tényleg? Nagyon örülök. Egi. Úristen, de komoly. Amilyen? Nagyon durva. Úristen, de jó benne a tészta. Én nagyon ez vagyok. Nagyon kell ez a tészta. És mennyire jó a lé.